A kálium egy nélkülözhetetlen anyag a szervezetünkben, amelynek számos szerepe van a testünkben. A kálium többek között szerepet játszik az izomösszehúzódások szabályozásában, illetve az egészséges idegműködés fenntartásában. Ezek után nem meglepő, hogy a káliumhiány tünetei akkor alakulhatnak ki, amikor a szervezetünkben nem áll rendelkezésre megfelelő mennyiségű kálium. Egy friss felmérés szerint csak az amerikai lakosság közel 98%-ánál nem áll rendelkezésre a szükséges kálium mennyiség, ami mögött alapvetően a helytelen táplálkozás áll. Sajnos manapság hamarabb fogyasztunk feldolgozott mesterséges élelmiszereket, amelyek sokkal kevesebb káliumot tartalmaznak szemben a friss gyümölcsökkel vagy zöldségekkel. De vajon milyen tünetei lehetnek a kálium hiányának? Videónkban most 7 olyan tünetet mutatunk be, amelyek akár a kálium hiányára is utalhatnak, azonban mielőtt rátérnénk a részletekre, kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra. Gyengeség és fáradtság. A vashiány tüneteihez hasonlóan a káliumhiány tünetei között szintén megjelenhet a gyengeség és a fáradtság. Ahogy már videónk elején említésre került, a kálium felelős az izomösszehúzódások szabályozásáért. Ennek megfelelően, ha nem áll rendelkezésre elegendő mennyiség a szervezetünkben, úgy gyengébbnek és enerváltabbnak érezhetjük magunkat. Továbbá ennek az ásványi anyagnak a hiánya befolyásolhatja a tápanyagok felszívódását is, ami tovább növelheti a gyengeség és a fáradtság megjelenésének a kockázatát. Izomgörcsök. Az izomgörcsök az izmok hirtelen, ellenőrizhetetlen összehúzódását jelentik. A D-vitamin hiány tüneteihez hasonlóan a káliumhiány is okozhat ilyen típusú izomgörcsöket. Alapvetően az izomsejteken belül a kálium segíti az összehúzódás serkentő agyi jelek továbbítását. Amennyiben a vérünk kálium szintje alacsony, úgy az agy nem tudja hatékonyan továbbítani ezeket a jeleket, aminek eredményeként megjelenhetnek a különböző izomgörcsök. Itt azonban fontos megemlítenünk, hogy az izomgörcsök hátterében számos egyéb vitamin hiánya is meghúzódhat, így a tünet fennállása semmilyen esetben sem arányos a kálium hiányával. Emésztési problémák. A különböző emésztési problémák számtalan okok miatt kialakulhatnak. Ezek közül az egyik akár a káliumhiány tünete is lehet. Hogy miért? A kálium alapvetően elősegíti az agyból érkező jelek továbbítását az emésztőrendszerben található izmok felé. Ezek a jelek serkentik a szükséges húzódásokat, amelyek segítségével az emésztőrendszerünk képes lebontani a gyomorban található ételeket. Végső soron, amennyiben az emésztőrendszerünk ezeket a jeleket hiányosan kapja meg, úgy különböző emésztési problémák jelenhetnek meg, mint például a gyomorfájdalom vagy a puffadás. Szívdobogás. Észrevetted esetleg valamikor, hogy a szíved hirtelen erősebben és gyorsabban ver, vagy kihagy egy ütemet? Ezt az érzést nevezik heves szívdobogásnak, ami általában a stresszel és a szorongással függ össze, de akár a káliumhiány egyik árulkodó tünete is lehet. A magyarázat emögött az, hogy a kálium elősegíti a szívverés szabályozását, amikor pedig nem áll rendelkezésre elegendő mennyiség a szervezetünkben, úgy az áramlás szabálytalanná válhat. Ennek eredményeként megjelenhetnek az említett erősebb szívdobogások. Izomfájdalmak és merevség. Az izomfájdalmak és merevség szintén egy olyan tünetegyüttes, amit akár a kálium hiánya is eredményezhet. A vér kálium szintje segíti szabályozni az izmok véráramlását, és amennyiben ez a szint a kritikus alá csökken, úgy az erek összehúzódhatnak és korlátozhatják az izmok vérellátását. Legsúlyosabb esetekben pedig drasztikusan növekedhet a különböző izomsérülések kockázata, mivel az izmok nem fognak elegendő mennyiségű oxigént kapni. Hangulatváltozások. A káliumhiány akár hangulatváltozásokat és mentális fáradtságot is okozhat. Az alacsony vérkálium szint többek között megzavarhatja azokat a jeleket, amelyek elősegítik az optimális agyműködés fenntartását. Ezt megerősítette az a kutatás is, ami azt találta, hogy a mentális zavarokkal küzdő betegek közel 20%-ánál felfedezhető volt a káliumhiány. Ennek ellenére korlátozott evidenciák állnak rendelkezésre a káliumhiány és a hangulatváltozások kapcsolata között, így a jövőben mindenképpen további vizsgálatokra lesz még szükség. Légzési nehézségek. A súlyos káliumhiány akár légzési nehézségekhez is vezethet. Ha a vérkálium szintje nagyon alacsony, úgy előfordulhat, hogy a tüdő nem tágul és húzódik megfelelően, ami légzési nehézségekhez vezethet.
Végső soron az alacsony káliumszint miatt akár légszomj is kialakulhat. Mivel a szívünk rendellenesen dobog, ennek köszönhetően pedig kevesebb vért fog szállítani a szükséges szerveknek. Összességében elmondhatjuk, hogy a kálium egy létfontosságú ásványi anyag, ami sajnos az emberek túlnyomó többségénél nem áll rendelkezésre megfelelő mennyiségben. Léteznek olyan egyének, akik a káliumhiány esetén sem tapasztalják a videóban felsorolt tüneteket. Azonban, ha esetben előfordulnak ezek a problémák, úgy mindenképpen javasoljuk, hogy vizsgáltasd ki szervezeted káliumszintjét. Te szoktál figyelni a kálium beviteledre? Ha igen, hogyan gondoskodsz pótlásáról? Válaszodat bátran írd le kommentbe, és ha tetszett, amit a videónkban a kálium hiány tüneteivel kapcsolatban láttál, hallottál, akkor kérlek ne felejtsd el lájkolni videónkat, bátran oszd meg barátaid között is, és iratkozz fel csatornánkra. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!